Sziasztok! Sokan kérdeztétek, hogy miért pont a zsiráfot választottuk jelképnek. Őszintén szólva, nem is mi választottuk. Tanultam annak idején erőszakmentes kommunikációt, és ezen belül két állatot választottak szimbólumnak, a sakált, aki agresszív, csak magával foglalkozik, és a rossz kommunikációt jelképezi, és a másik oldal a megértő, az odafigyelő, a másikra őszintén reagáló állat jelképének pedig a zsiráfot. És azért a zsiráfot, mert a zsiráfnak van a legnagyobb szíve. Neki igazából azért van erre szüksége, mert olyan magas, és meg kell oldani a vérkeringést, hogy feljuttassa a vért a fejébe, de lényegtelen, egy nagyon kedves állat, és emiatt a nagy szíve miatt őt azonosítják ezzel a szeretetteljes odafigyeléssel. Azt gondolom, hogy a hálózatépítésben a legtöbben pontosan a módszerrel vétik a legnagyobb hibát. A legnagyobb hiba pedig az, hogy nem figyelsz oda, hogy a másik embernek mi a problémája, mi az igénye, hanem a te biztos meggyőződésedben, hogy a te céged vagy a te terméket fogja neki jelenteni a megoldást, lerohanod és rá akarod erőltetni a dolgokat. Ezzel szemben szerintünk a helyes megközelítés az, hogy odafigyelsz arra az emberre, beszélgetsz vele, megérted őt, előítéletmentesen és elvárásmentesen meghallgatod, hogy őt mi érdekli, milyen problémára keres választ, és hogyha amit te nyújtani tudsz, az valóban megoldás lehet neki, akkor megvárod, amíg odafigyel rád, ő is, és tájékoztatod. És hogyha kell neki ez a megoldás, az jó, örülünk neki, hogyha nem, akkor pedig nem erőltetjük. Ennyi lenne tulajdonképpen az empatikus módszernek a lényege. Hogyha tetszik neked is ez a módszer, és úgy gondolod, hogy szeretnél ezzel dolgozni, akkor lájkold a videót, lájkold a Facebook oldalunkat, iratkozz fel a YouTube csatornánkra, és kövess minket, nézd meg a következő videót is. Tarts velünk, és váltsunk kasztot együtt!